2015 őszén záródtak a Kis-delta és a májvádi árvízi szükségtározók fejlesztéséhez kapcsolódó pályázataink, melyek igen jelentős beruházások voltak a Körös-vidék árvízi biztonságának növelése érdekében, hiszen a Körösök vízrendszere heves vízjárással jellemezhető, egy-egy jelentős esőt követően 24-72 órán belül kialakulnak a védekezést igénylő árhullámok. Az évi legnagyobb vízszintek tekintetében pedig emelkedő tendencia mutatkozik. A múltbeli árhullámok tudományos elemzését követően a szakemberek arra a következtetésre jutottak, hogy a jelenleginél legalább 1 méterrel magasabb töltésmagasságra lenne szükség. Ilyen körülmények között különös jelentőséggel bírnak az árhullámok megcsapolását, a tetőző árvízszintek csökkentését szolgáló árvízi szükségtározók, hiszen létük, működésük részben pótolhatja a földművek kiépítetlenségéből adódó biztonsági hiányokat. Most tekintsünk vissza az összesen 11,5 milliárd forintból megvalósult pályázatok indulásához. Az előzmények 7 évre nyúlnak vissza, amikor 2008. októberében az Új Magyarország Fejlesztési Terv Környezet és Energia Operatív Programjának állami tulajdonú árvízvédelmi fejlesztések pályázati konstrukciója kiírásra került. Így 2008. októberében pályázatokat nyújtottunk be Kis-delta árvízi szükségtározó korszerűsítése és májvádi árvízi szükségtározó fejlesztése címmel. A Kis-delta árvízi szükségtározó korszerűsítése a meglévő megnyitási hely korszerűsítését, új vízvisszeresztő műtárgy létesítését és mindkét műtárgy megközelítését szolgáló nagy teherbírású út létesítését tűzte ki célul. A májvádi árvízi szükségtározó fejlesztése projekt a meglévő megnyitási hely korszerűsítését, új felső megnyitási hely létesítését és a két megnyitási hely közötti töltésszakasz sapkázását tűzte ki célul, illetve az Anti gátőrházhoz egy nagy teherbírású út létesítését. Az Itzeéri gátőrtelep, az Anti és az erdőmenti gátőrtelepek rekonstrukcióját is beemeltük a megvalósítandó projektelemek közé. Az új megnyitási helyek lehetőséget biztosítanak egy kiélezett árvízi helyzetben arra, hogy a rendelkezésre álló rövid felkészülési idő ellenére a megfontolt döntést követően még mindig optimális időpontban lehessen megkezdeni az árhullámok megcsapolását. A korábbi, robbantásos töltési üzemmód lényegesen hosszabb műveleti időigénnyel bírt, hiszen a tervezett megnyitás előtt 24-32 órával ki kellett rendelni a robbantást végző szervezetet. Az új műtárgyak teljes kinyitásának időigénye a megnyitás elrendelésétől számítva mindössze 1 óra. A következőkben ismerjük meg részletesebben a pályázat során megvalósult létesítményeket, a beruházás főbb állomásait. A megnyitási helyeken vasbeton szerkezetű vízveresztő műtárgyak épültek, melyek 4 nyílással rendelkeznek. A nyílások 8 méter szélesek. A 8 méter széles nyílásokban acélszerkezetű elzárótáblákat építettünk be, az úgynevezett szegmenstáblákat. Az elzárótáblákat Budapesten gyártották le, a műtárgy építésével párhuzamosan, majd közúton szállították le őket. Az elzárótáblákat bármilyen időjárási körülmények között fel lehet emelni, köszönhetően a küszöbfűtésnek és az oldalpajzsok fűtésének. Egy szegmenstáblának a felemelése 24 percig tart. Annak érdekében, hogy a műtárgyakat bármilyen időjárási körülmények között meg tudjuk közelíteni, az árvízvédelmi töltéseinken szilárd burkolatú betonutak épültek. Az útépítés előtt azonban a töltéseket a mértékadó árvízszintre kiépítettük. Az ehhez szükséges földanyagot a fehér és fekete körös hullámteréből termeltük ki. Mivel az árvízcsökkentő tározók, így a fehérkörös érkező árhullámait csökkenteni hivatott Kis-delta árvízvédelmi szükségtározó és a feketekörös árhullámait megcsapoló májvádi árvízi szükségtározó térben kiterjedt hatással bírnak, ezért üzemük eredményeként 52 településen élő mintegy 326 000 ember számára növelik meg az árvíz elleni biztonságot.